hány levél engedez szélringatta ágon, a hány harmadság ragyog fűszálon virágon, édesanyám, fejedre annyi áldás szájon. Móra Ferenc szavaival sok szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet, kiváltképp a mai nap ünnepelt itt a kedves édesanyákat. Az anyák napjáról sokunknak a háló jut először eszébe. Ilyenkor a legtöbben egy szálvirággal, egy doboz bombonnal, vagy valami kis apró figyelmességgel igyekszünk köszönetet mondani édesanyáknak. Ez ráadásul nem csak neki okoz örömet, a hála gyakorlása ugyanis minket is közelebb visz a boldogsághoz. Mit jelent a hála? Észrevenni a jót, a szépet, azokat az apró örömeket az életben, amelyek jól eső melegséggel töltik el a szívet. Anyák napján kicsit toljuk arrébb a laptopunkat, tegyük el okostelefonjainkat, és töltsünk több időt édesanyáknakkal, akinek oly sokat köszönhetünk. Most köszönetképpen egy szerény műsorral készültünk, és elsőként az Overton Alapfokú Művészeti Iskola növendékei következnek, Rába közi táncokkal felkészítő Üss Gyula. Yeah.
szépen köszönjük ezt a remek táncot a gyerekeknek. Megvárjuk, hogy helyet foglalnak. A Gyuszi bácsin kívül talán én vagyok az egyik megmondhatója, hiszen minden héten látok őket, hogy mekkora örömmel és szorgalommal készülnek a tanév során. És úgy gondolom, hogy anyák napján ez igazán jó alkalom arra, hogy megmutathassák, hogy mit is tudnak. Most pedig egy versen folytatnánk a műsorunkat, és aki szavalni fog, Makai Sára, 8. osztályos tanuló. Rémai Skoda Edina anyámnak. Anyám törékeny bimbó, egy csöpnyi kis virág. Meleg mosolyában ott van az egész világ. Anyám a napsütés a tündöklő égbolton, a legfényesebb csillag nyári éjszakákon. Anyám a szivárvány nyári zápor után, halovány pír a lenyugvó nap homlokán. Anyám a kerek hold simogató fénye, ő az óceánok végtelen kék mélye. Anyám egy kis sziget a viharos tengeren, s ő a hajó is, amely ringolj kecsesen. Ő a friss, üdemező, béke és nyugalom, ahol megfáradt fejem álomra hajthatom. Anyám csak ritkán sír, könnyek nélkül, némán. Zokszó sem hallik, feltörő mély sóhaján. Törékeny vállán hordja az évek terhét, de nem adta el soha gyönyörű lelkét. Az én anyám tiszta fény, ragyogó gyémánt. Ezernyi színéből azért kopott már néhány, de ha anyám kétölelő karját kitárja, végtelen szeretete borul a világra. Köszönjük szépen! Most pedig ismét egy tánc következik, a 3. osztályos fiúk Csillagrit adnak elő. Thank you.
szépen a fiúkat, hogy ügyesek vagyok. Most egy nagyon szép dal következik anyák napi alkalmából. A színpadon Simon Adél fog énekelni Csézi Mama című dalát. Következik. Az 5. osztályos tanulók szakmári táncokat fognak előadni. Fogadják sok szeretettel! Thank you.
Köszönjük szépen a gyerekeknek a táncot. A településünkön megemlékezünk nemzeti ünnepeinkről, a gyerekekről, az idősekről, most az édesanyákról. Ezért felkértem Tüskés Balázs képviselő urat, hogy a hivatal részéről a település édesanyáit köszöntse. Úgyhogy megkérném, hogy jöjjön ide is. Kedves édesanyák, Més László, a Királyfi három bánata című versét szeretném önöknek elmondani. Amikor születtem, nem jeleztek nagyot, messiás mutató különös csillagok. Csak az anyám tudta, hogy királyfi vagyok. A többiek láttak egy síró borontyot, de anyám úgy rakta rám a pólyalongyot, mintha babusgatná a szép napkorongot. Maga adta nekem édessége tejét, úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy egyszer földnek bennem kedveteljék. Isten tudja honnan palástot kerített, aranyos palástot vállamra terített, fejem fölé égszín mosolygást derített. Ma is úgy foltozza ingemet, ruhámat, ma is úgy szolgál ki, főzi vacsorámat, mint királyi ember királyi urának. Amerre én jártam, kövek énekeltek, mert az édesanyám izent a köveknek. Szíve ment előttem, előre követnek. Amíg ő van, vígan élném a világom, nem hiányzik nekem semmi a világon. Három bánat teszi boldogtalanságom. Az egyik bánatom, miért nem tudja látni egymást a sok ember, a sok-sok királyfi, úgy, ahogy az anyjuk tudta őket látni. Másik bánatom, hogyha ő majd holtan fekszik a föld alatt, virággá foszoltan, senki se tudja majd, hogy királyfi voltam. Hogyha minden csillag csupa gyémánt volna, minden tavaszirügy lettisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, nagyon kevés volna. Hogyha minden folyó lelkemen átfolyna, s ezer hálamalom csak zsoltárt mormolna, az én köszönetem így is kevés volna. Hogyha a föld minden színmézét átadom, az ő édességét meg nem hálálhatom. Ez az én bánatom. Az én harmadik bánatom. Csak egy mondat a végére, kedves édesanyák, nagyon boldog anyák napját szeretnék kívánni mindannyiuknak. Köszönjük szépen! Most pedig szeretném megkérni a mai műsorban szereplő gyerekeket, hogy jöjjenek ide, és vegyenek egy-egy szál virágot. Segítek kiosztani, és utána, ha mindenkinek megvan a virág, akkor oda lehet jönni utána. Thank you.
kedves édesanyáim, egész életünkben szükségünk van rátok. Az érintéseketre, a simogatásaitokra, a jó tanácsaitokra, az elismerésetekre, a segítségetekre, a szeretetetekre, a megértésetekre és az együttérzésetekre. Én azt kívánom, hogy amíg csak lehet, szóval a Jóisten éltessen meg neteket! Köszönöm, hogy megtaláltam!